Nagyon fontos kérdésem van hozzátok. Tudom, hogy sokan most nem fogjátok érteni, amiről beszélni fogok. De hát, ha van köztetek valaki, aki igen. Ha algópirint vesztek be, mert fáj valamitek, van köztetek olyan, aki valami megmagyarázhatatlan módon, ugyanúgy, mint én, érzi, hogy algópirin van benne. És ezt nem úgy értem, hogy de jó, elmúlt a fájdalom, hanem az orromba van egy ilyen algópirin íz tőle. Egyszerűen nem tudom jól elmagyarázni. De ha altatva lennék, és nem tudnék róla, hogy algópirint kaptam, és fölkelnék, akkor tudnám, érezném, hogy a szervezetemben most algópirin van. Ez semmelyik másik fájdalomcsillapítóval nem fordul elő, és tudom, hogy az algópirinnek van egy furcsa íze amúgy is. De ezt ne úgy képzeljétek el, hogy amikor beveszem a számba, akkor érzem. Nem. Hanem amikor elkezd